érdekes, hogy nagyon-nagyon vártam azt a mai napot. Mindig, amikor Győrbe jövök egyébként, elfognak az érzelmek, egy csomó emlék feljön, de nem gondoltam, hogy ennyire nagy hatással lesz rám az. Már csak az az érzés, amikor itt megállok a kocsival a sulim, a krumbi előtt, és csöpög az eső közben, énekelem a kocsimban, és gyakorlom a dalokat, és amikor beléptem az aulába, és megláttam a gyerekeket. Szóval, hogy rengeteg élményt, érzelmet hozott fel bennem, akár csak azok az érzések, amikor ide jártam, aztán mindig mentem át a nagyszüleimhez utána ebédelni, úgyhogy egy kicsit olyan volt, mintha újra 15-16 éves lennék, és furcsa, hogy ennyi idő eltelt, és hogy már anyuka vagyok, és nagyon-nagyon megható volt nekem most ezeket a dalokat elénekelni ennek a generációnak. Gondoltad volna azt, hogy 10 év múlva te mondjuk valakinek autogramot adsz, akik idejelő fülébe aláírod a füzetüket? Egyáltalán nem gondoltam volna, hogy 10 év múlva valaki autogramot fog tőlem kérni, úgyhogy ez is ilyen tényleg furcsa érzés. És az, hogy amint belépsz az iskola ajtaján, egy kicsit olyan, mintha újra visszaváltoznál, mintha újra azt érezném, hogy de miért kérnek tőlem autogramot, hiszen én csak egy diák vagyok itt. Szóval, hogy ezt sokszor szoktam érezni a szüleimhez is, amikor elmegyek vendégségbe, mint hogyha megállt volna az idő, és visszatérek ugyanannak a 15-16 éves lánynak, aki még otthon lakott együtt a szüleivel. Szóval ez olyan volt ismét ez a nap nekem, mint hogyha krúd is lennék újra, és nagyon-nagyon jó érzés az, hogy ilyen szeretettel fogadtak azok a diákok, akik most hallgatták ezt a koncertet. Nagyon érdekes volt ez a beszélgetés, nagyon örültem annak, hogy aktívak voltak, és hogy mertek kérdezni, és hogy kíváncsiak voltak. Ettől én mindig félek egy picit, hogy ha visszagondolok a régi önmagamra, én is sokszor féltem mondjuk kérdést feltenni ilyen helyzetekben, és én azt láttam rajtuk, hogy nagyon bátrak, nagyon ambiciózusak, és külön öröm volt nekem az, hogy azt érzem, hogy azzal a fajta őszintességgel, amit én a dalaimban felmerek vállalni, ők nagyon-nagyon tudnak azonosulni, akár a mentális nehézségeknek, a szorongásnak, különböző érzelmeknek a kimondásával. Én azt gondolom, hogy ők nagyon-nagyon tudnak rezonálni és azonosulni, és nekem is felszabadító érzés volt az, hogy ez a generáció érti, hogy én mit akarok mondani a dalokban, és hogy mi az üzenete ezeknek a daloknak. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon különleges élmény volt, nem csak nekem, hanem szerintem nekik is. Yeah.